Makedón barátaim, tisztelt Mickoszky elnök úr! A magyar testvérpártok, a Fidesz Kereszténydemokrata Néppárt üdvözletét küldöm. Taktársak vagyunk az Európai Néppártban, és tudnotok kell, hogy ránk ott is mindig számíthattok. Mi magyarok hálával tartozunk a VMRO tagjainak, hálával tartozunk, mert a migránsválság legsötétebb óráiban a VMRO vezetőiben megvolt a bátorság, a bölcsesség és az erő, hogy megvédjék a makedón, a magyar és ezzel az európai embereket is. Sosem felejtjük el a ti bátorságotokat. Mellettetek állunk, támogatjuk a VMRO-t és támogatjuk az elnökötöket. Nagy lehetőség kapujában álltok, de bonyolult európai helyzetben kell sikert elérnetek. Mindenhol bátor és erős vezetőkre van szükség egy ilyen bonyolult helyzetben. Olyan vezetőkre, akik szeretik a hazájukat, van tapasztalatuk, és nem roppannak össze a külső erők nyomása alatt sem. Gratulálok, hogy képesek voltatok megújítani a saját pártotokat. Meggyőződésem, hogy a VMRO közössége Mickoszky elnök úr és fiatal csapata vezetésével képes lesz ismét a fejlődés útjára vezetni a makedón embereket, és visszaadni a jövőbe vetett hitüket. Én és a pártom már nyertünk, és veszítettünk is választást. Aztán újra nyertünk, és visszatértünk. Ne feledjétek a régi bölcsességet, a siker nem végleges, a kudarc nem végzetes, csak az számít, elég bátor vagy a folytatáshoz. Hajrá Macedónia, hajrá VMRO!